Mi a helyzet Ausztriában? Szerintem már sokan hallottátok, vagy olvastátok, hogy a kormányalakításra kapott megbízást Herr Kickel, a Szabadságpártnak a klubobmanja, tehát a pártvezető. Hát ennek az előzménye az volt, hogy 2024. szeptember 29-én a Szabadságpárt megnyerte a választásokat, történelmi győzelmet aratott. Ugye, ha lehet, hogy emlékeztek, ez a Jörg Haidernek volt a pártja valamikor, aki súlyos autóbalesetben elhunyt annak idején, nem tudom, 90-es években volt, vagy. Szóval ez nagyon nagy hír volt Magyarországon is, én emlékszem rá, hogy beszéltek még arról is, hogy ez nem egy ilyen természetes baleset volt, na mindegy, lényeg a lényeg, hogy és akkor hát ugye nem akartak megegyezni, vagy nem tudtak megegyezni a regnáló kormánnyal, az ÖVP-vel, a Kurznak a valamikori Kurznak a pártjával, amit most a Nehammer vezetett 100 napon keresztül még lehet, hogy most is ő vezeti, de a lényeg, hogy egy nagy hirtelenséggel bejelentette, illetve a Bundespräsident felhívta most már beszélek hülyeségeket, felhívta a Herr Kickelt, hogy beszéljenek, és akkor tartottak egy megbeszélést, és akkor ott megkapta a megbízást a Herbert Kickel arra, hogy alakítson kormányt az ÖVP-vel. Mert azért volt ennek egy előzménye, hogy hát semmiféleképpen nem akartak kormányt alakítani az ÖVP az FPÖ-vel, és már próbálkoztak a NEOS-szal, meg az SPÖ-vel, igen, és hát a NEOS a legvégén visszalépett, és akkor így alakult ki az, hogy nem tud a kormányt alakítani a Karl Nehammer, és ugye hát most már 100 napja Ausztriában azért elég brutális infláció van, és rengeteg cég megy tönkre, és hát ugye elég nagy az elégedetlenség, és akkor hát úgy döntöttek, hogy akkor mégis megpróbálják az FPÖ-vel, természetesen úgy, hogy az FPÖ-nek van a klubobmanja, Stucker, Christian Stucker, aki jelezte, hogy ő mégiscsak szeretne. Ja, hát időközben természetesen a Nehammer lemondott, és akkor a Nehammernek a lemondása után következett ez be, hogy akkor a Stucker az mégis úgy döntött, hogy hát nem ő egyedül biztos, hanem a párt úgy döntött, hogy akkor mégis megpróbálnak kormányt alakítani. Most folynak a tárgyalások, az FPÖ-nek rendszeres presszekonferencia, tehát újságírói konferenciáik vannak, ahol lehet tájékozódni. Most egy pár napja nem néztem, nem volt időm megnézni, de most ezeket a politikai dolgokat csak azért mondom, mert hozzátartozik az életünkhöz a politikai változások és a politikai élet, tehát mindenféle pártoskodás nélkül mondom ezt, és hát utána néztem, akkor megpróbálok még valamit ezzel kapcsolatban elmondani, jelentkezni. Na most csak így a főcímet olvastam, hogy rettenetesen retteg az EU a Kickeltől, a Herr Kickeltől, de egyébként én nem tudom, hogy miért, mert végül is a Herr Kickel nem tudott volna nyerni, hogyha az 1.400.000 osztrák, akinek még épp az esze, hogyha ők nem támogatják, akkor itt nincs nyerés. Tehát ez nem a Kickelnek az eredménye elsősorban, természetesen az ő politikai tevékenysége és a tehetsége, ez biztos, hogy benne van, de valójában itt az 1.400.000 választó, akinek úgy elegen van ebből az egészből, és világosan látja, hogy így nem mehet tovább Ausztriába, mert azért
Én nem vagyok olyan nagyon régen itt Ausztriában, de akik hosszabb ideje itt élnek, mondjuk 15-20 éve, és ismerem őket, és beszélgetünk, és hát mindenki azt mondja, hogy ez egy borzalom, tehát nagyon-nagyon sok pénz elmegy a külföldieknek a dajkálására, tehát most a külföldiek alatt a menekülteket értem, az európaiak, azok még az európai migránsok, akik ide kimigrálnak, ők tulajdonképpen dolgozni jönnek nagy többségben, hát természetesen elindult itt is a családi potlék turizmus, tehát kiköltöznek ide romák, meg nem tudom én mik, és akkor jönnek a sok gyerekkel, és akkor hozzák, vagy felszedik a pénzeket. Szóval azért nem mindenki dolgozni jön ide se, és hát ugye ezeket a dolgokat szeretné a szabadságpárt megoldani, mert Ausztriának hatalmas költségvetési hiánya van, amit én legutoljára olvastam, az 436 milliárd. Vagy millió? Szerintem milliárd, mert 436 millió az nem sok euróval számolva. Na és akkor hát itt valami lesz majd, ugye a minisztereket most próbálják kijelölni, hogy melyik miniszteri pozícióba ki fog kerülni, melyik pártnak az embere, úgyhogy, de amit megígért a Herbert Kickl, hogy tájékoztat mindenkit tehát újságírói konferenciákon keresztül, hogy mindenki tudja, hogy hol tartanak, de ezt nagyon-nagyon örvendetesnek tartom, és tisztességesnek, mert nem a médiából kell majd tájékozódni az embereknek, hogy egyáltalán hol tart az ügy. Úgyhogy ennyit szerettem most elmondani, és akkor majd a következőben még majd jelentkezem. Szóval itt még annyit, hogy hóesés volt az éjszaka, az Alzheimer Gut, ahol én vagyok, egy területe Attersee, hát nem nagy a hó, de olyan -1 fok van, -2 fok, és hát nagyon kellemes az időjárás, és nagyon szép ez a hó. Szép napot kívánok mindenkinek!